magyar számadásból ébredj magyar. A politizálásnak nevezett társasjáték ideje letelt. Vére megy a játék, nem babra. Nyersz vagy veszítesz. Életedre megy a verseny. Nincs más kiút. Megmented 1000 éves hazádat, vagy elveszted örökre. Rajtad múlik. Nemzetközi mafia húzza már a hálót. Nagy hal, apró hal, minden be van kerítve. Hónapok vannak csak hátra, nem esztendők, és Magyarország nem lesz többé, csak volt. Ébredj, magyar! Ma még kezedben van a jövendő kulcsa. Holnap reelsik kacs, holnap után már csak szolga leszel saját hazádban, idegen urak, idegen érdekek szolgája, s ha nem tetszik a mézes madzat, mehetsz dolgozni idegen földre, mert nem lesz számodra hely őseid honában. Ébredj, magyar! Idegen kézben van a gyeplő, s csak hónapok kérdés, hogy mikor nyúl ez a kéz az ostor után, hogy engedelmességre tanítson. Akkor már késő lesz. Csattanni fog az ostor, ha nem a megjelölt irányba húzod a kormány szekerét. Ébredj, magyar, ne vesztegesd az időt. Kevés maradt belőle. Ma még 4 millió szavazat megmenti a jövőt, de hamarosan ennyi se lesz. Fogjatok össze mindannyian, akik magyarok vagytok még ebben a szerencsétlen veszendő hazában. Nevezzétek magatokat a magyar jövendő pártjának, s úgy tartsátok egymás kezét, hogy elférjen abban kisgazda, iparos, kereskedő, tanító és tanítvány, munkás és munkaadó. Egyetlen érdekűzön egymáshoz szorosan. A haza érdeke, a jövendő érdeke, minden magyar hazájának és minden magyar jövendőjének az érdeke. Alkossatok egységes zárt magyar falat, mely bátran kimondja, magyarok vagyunk, magyarok maradunk, senki idegennek nem kívánjuk kárát, senki idegennel nincsen vesződésünk. Mindössze a magunk hazáját kívánjuk megőrizni és megtartani magyarnak, hogy fiaink és unokáink is érhessenek benne magyarul, s megérhessenek benne becsületes munka árán. Tisztességgel és békességben az Úristen rendelése szerint. Legyetek egy apor, egy pásztor az Úristen kezén, kinek nyájában igazság, tisztesség és becsület a törvény, és hamisságnak nincs hatalma benne. Fogjátok meg egymás kezét, és tartsátok szorosan. Ne legyen köztetek viszály, széthúzás, álnokság. Tartsátok észben mindig a nemzet törvényét. Legyetek igazságosak, becsületesek mindenkivel szemben, de soha egy percre se feledjétek. Testvérek vagytok valamennyien magyarok, s aki testvére ellen fordul, önmagát pusztítja. Magyar hegygerincen megdöngettem a bajfát, hadd zúgjon a hangja mindenhova, ahol magyarok élnek. Bajtüzeket gyújtok a sziklák gerincén, hadd lobogjon fényük a magyar éjszakában. Ébredj, magyar! Ébredj! Baj van a nemzet! Halálos nagy veszedelem árnyéka murul magyarok földjére. Ébredj, magyar!